reggelt! Szokás szerint azzal kezdünk, hogy leüljünk az autóhoz. Igazából én már másodjára, mert egy kört már jöttem, már összepakoltam a nagy táskát. Most lehoztam a kicsit, meg véletlenül elpakoltam Balázsnak a fésűjét is, úgyhogy ezt még vissza is visszük. Ami még nem volt, az egy szálloda rating. Át fogok menni most a Varga Sándorba, azaz a vendégbe, ki hogy ismeri. YouTube-on. Cápák közöttben volt, aki nem ismerni, meg már azelőtt is egy ilyen híresebb káó volt, van egy nemzetközi YouTube csatornája is, ahol angol nyelven gyárt tartalmakat, ilyen Michelin csillagos szállodákat és a többit ratingeli, úgyhogy most átmegyünk Varga Sándorba és megvizsgáljuk ezt a hotelt. Ami tetszik ebben a hotelben nagyon, az, hogy kicsi, de nagyon jó gondolatok vannak benne. Szép és jó reggelt! Viszont kívánom! Éppen szálloda ratingben vagyunk. Nekem nagyon tetszik, parkolás szempontjából, hogy körbe ki van alakítva itt az út a szálloda körül, és nem az van, hogy mondjuk a szálloda be van építve mondjuk a hotelnek a sarkába, és akkor van itt egy L-forma, vagy egy akármilyen forma, és akkor nem tudsz kimenni a másikra, oda parkolnak, meg nem férsz el, meg arrébb húzódsz. Ez így kis helyen, de ki van találva az egész. Igen, a kerek formákat szeretjük. Pontosan. Fogalmam sincs, hogy hány csillagos, hogy egyáltalán van-e csillagja, de biztos van nyilván. Ahhoz képest milyen jól néz ki ez az egész konstrukció. Nem egy nagy durranás, de nem is egy ilyen lepukkant valamiben nem szállnál meg, úgyhogy meg pluszban annyi, hogy a belváros az körülbelül egy ilyen, mit tudom én, autóval egy ilyen 7-8 percre van innen, arrafelé, kifelé van a reptér, és arrafelé pedig befele. Rengeteg sok étterem, meg bolt, meg Meki, meg akármi, mondjuk Meki az pont, hogy itt is van. Na jó, most már szerintem lejövök az útról. Nem áll meg a szálloda rating, a liftbe se. Milyen a lift? Teljesen jó, viszont a másik lift az ilyen érdekes, mert mindkét irányban van ajtó, és két oldalról tudnak támadni. Részegen ez egy szerencsejáték. Ez orosz rulett. Így van. És akkor most tartunk a mi szobánk felé, azt sem mutattam még be, és indul a rating. Kopogj már be, mert nem szeretném most megnézni a jelszót, vagy ha nagyon muszáj, és csak amúgy itt a jelszó, hogyha ki is nyitják. Jó napot kívánok, szálloda rating. Jó napot! Nem vagyunk itthon. Jó napot! Balázs, Igen? milyen a szálloda? Hogy ítéled meg? Hát nekem közel van, én még sétálni kellene, vagy 20 kilométert. Jó, de az neked szólt. Hát igen, a térkép olvasása. Az nem ment. Tehát hány jégert kell inni ahhoz, hogy már nem sikerüljön térképet olvasni. Itt tegnap estéről van szó, a fiúk úgy döntöttek, hogy elmennek még szórakozni, és hát szórakozás az volt. Csak a másik irányba. Meg nem abban az értelemben. Sétáltak egy szolid 10 kilométert, meg utána utazgattak, vagy 20-at, aztán így végül hazajöttek. Látták Varsót. Igen. Ennyi a lényeg. A sötétben. Igen. Szobára visszatérve, szolid kis szobák, de nagyon jó elrendezésben. Tévé, tükrök, nem tudom én, akasztófák, válfák, bármi, amit el tudtok képzelni. Székek. Székekek, mindenek, jégerekek, Pükköny. karnis. Viszont az ablakot nem lehet kinyitni. Megjött Levente is. Milyenek a szobák? Szálloda rating van. Büdöke. Tessék? Bűnöse. Ez legalább biztos. Ide fújkáljátok az összes parfümöt bazeg azért. Fürdőszoba is olyan, mint maga a szoba. Kicsi, szolid, de minden van benne. A zuhanyzót nem használtuk, vagy Balázs talán használta. Én nem használtam. Senki nem használta az zuhanyzót. Nem, csak a kocsit mosuk. Szálloda rating vége. Hogyha 5 csillagon mérik a szállodákat, akkor 5 per mennyi? Jó, hát most mit mondjak? 5 per jó, oké? Okay? 5 per jó. 5 per nagyon jó. Megálltunk már itt az autópályán, mert jókor jutott az eszünkbe, hogy Lengyelországban van-e olyan, hogy autópálya matrica, vagy hogy kell-e venni. Mivel államilag van üzemeltetve, ezért nem kell, csak teherautók számára kell. Úgyhogy az ilyeneken, hogy S7, S8, S1, meg ilyen autópályák vannak, itt ilyenekre nem kell. És mitől mondott a ciao? Azt mondta, hogy nem kell semmire, hogy csak teherautóra. Hát de mondom, ezt nem tudom, ez annak minősül, hogy kimutattam a kocsira a fekete. De nem a benzinkútra szeretnék venni egyet, mondtam neki, hanem az autópályára. Igen, oda nem kell. Elindultunk Szlovákia felé az árvai víztározóhoz. Ott lesznek ilyen nagy hajókázások ma. Többek között egy elsüllyedt... Hajóval. Milyen város süllyedt el, basszus? Nem bizony az Atlantis.
Antarktisz? Amúgy esküszöm, én is ugyanezt akartam mondani, mondom, inkább nem mondom, hogy egyszerűen elmondom, hülyeséget beszélek, de én tudtam, hogy fasságot fogok mondani. Atlantis. Jó, szóval ezt a helyet, ahol most vagyunk, azt a szlovák Atlantisnak is mondják amúgy. Mennyire vagytok amúgy izgatottak? Hogy Magyarországra beérünk, nem sokára? Elhallatán? Hát nem, a szlovák Atlantis. De... Magyar Atlantis? Jó. Ki tudja, milyen szigeten fogunk kikötni? Hát ezzel odalépsz, úgy, mint az előbb a platós. Az komoly volt. Milyen szigeten? Na? Szigeten. Vissza sziget. Senki nem tudja? Azt esetleg nem tudjátok, hogy milyen mély a víz ott. Még azt is, hogy milyen hideg. Belógattam, azt tudom, hogy elég kavics, hogy hallja. Segíts, Laci, hogy mutatom, és mondj, hogy igen. Ilyen mély. Egy kicsit még egy 2-es létrát hozok? Vagy 5 darab 2-es létrát? Milyen magas egy 2-es létra? 2-es létre? Szerintem, hogy 2 méter. Ne, a 2 állásos létre. Igen, úgy. 78 méter mély a gátnál a víz. Az hány 2-es létra? Nagyon sok. Sok 2-es létra? Hány üveg éger egymásra rakva? Hány? És ezt már nem tudom biztosan, ezt majd lehet, hogy elmondom később. Valami 38 négyzetkilométeren terül el a víz, vagy valami ilyesmi talán, de majd ha beülünk a kocsiba, megmondom. Akkor bányató volt, nem? Települések voltak, csak csináltak egy gátat, és akkor az elárasztotta a településeket is, és ezért hívják a szlovák Atlantiszt. Hülyeséget beszéltünk, szóval csak 38 méter mély a gátnál, és 35 négyzetkilométer területük. Tehát akkor 38 méter hány 2-es létre? Ez a feladvány. Ezt ki kéne majd számolni. Sok 2-es létre? Ti vadod? Tessék? Hallottad? Igen. Vissza szeretném hallani. 38 négyzetkilométer mély. Ez egy elég fontos számítás. 5 láb hosszú. Ott ala. Ismételten egy autópálya szélti megállóba vagyunk. Van egy Popeyes is, most kipróbáljuk, mert nem mentünk fel csak azért Pestre. Ugye már most Magyarországon is nyílt egy. Nem mentünk fel csak azért Pestre, hogy ott kipróbáljuk. Kipróbáljuk a lengyel Popeyes-t. Reppet vettél? Nem itt? Levi a faszom tudja mit vett? Jó? Balázshoz jövök ide, aki eddig kupont keresett online, ugye hát milyen a fifikás magyar, rögtön a kuponnal kezdi. Természetesen. Egyértelmű. És mit sikerült rendelni? Piros csirkét. Mindjárt megnézzük. Tehát spicy. Úristen, ilyen szószt is vettél hozzá, az mi? Nem tudom megnézni. Saranyos limonádét. Anyukád nem tanított meg enni? Milyen eddig a kaja? Másabb, mint egy KFC? Én mondjuk nem sokat szoktam ott tenni, nekem csak annyi maradt meg, hogy a bunda az jó csípős ott. Levi? Másabb, mint a KFC, de ez se lesz a kedvencem. Milyen a Popeyes a nadrágodon? A legjobb. Csak ide gyertek lehenni magatokat. De? Igen? Ezért hoztam váltót. Korrekt, a csirke jó, finom, ropogós, krumpli az meg ilyen kis érdekes. Hát ilyen zöld fűszeres és nem sós, vagy nem tudom. Végeztünk, csak nem riszkiztük meg az új kocsiba, hogy most akkor beleegyünk. Arra a következtetésre jutottunk a srácokkal, hogy ez ilyen egyszer kipróbáltuk és oké. Várjátok ki, aztán annyi, de nem fogja megváltani a világot. Igaz-e? Én meg fogom váltani a világot. De a Popeyes meg fogja váltani a világot. Nem rossz. Jó, Világ megváltó Szokol Tivadar? jöjjenek el, itt kell lenni, hogy elhitt. Balázs? Igaza van. Itt kell lenni, hogy elhitt. Nem csak az arcomat veszíted, most rám van állva, azt felfordultál. Most már vesz is, látod? Ilyen ez a technológia, bazd meg. Megnyomod és működik. Vesz a kamera, megnyom a gombot. Komoly. Itt kellene, hogy elhidd, Balázs. Itt kellene, hogy elhidd. Hogy megnyomd a gombot? Ahhoz is. Útbaigazítást szeretnénk kérni. Jártunk meg itt valahol. Ennyi? Ennyi. Megérkeztünk a szlovák Atlantishoz. Mivel ez a tó ez nem kicsi, ugye, ahogy már elmondtuk, így van rajta egy-két sziget is, amiből az egyiken ki fogunk kötni egy 30 percre, és ez a sziget ez az egyik faluból, mert ugye itt 5 falu süllyedt el, vagy hogy kell ezt mondani? Tehát 5 falut árasztott el ez a gát, mikor megépült. Szóval az 5 faluból itt egy domb maradt csak meg, aminek a tetején van egy templom,
és azon a szigeten fogunk kikötni. Még azt elfelejtettem mondani, hogy 1950-ben árasztotta el azt az 5 települést a víz, de hogy én már ezt nem veszem fel újra, és nem mondom el az egészet egybe, az is biztos. Na és innen már lehet látni egy szigetet, szerintem megmondom, fogalmam sincs, hogy melyik szigeten fogunk kikötni, de az elég nagynak tűnik ahhoz, hogy kikössünk rajta. Mehet a Bejeli. Az az igazság, hogy nem tudok semmit elmondani erről a helyről, de vizet azt látnak. Annyit el tudsz mondani erről a helyről, hogy holnap is itt leszünk a környéken, nem? Így van. De miért leszünk itt? Azért, mert itt tudtunk szállást kivenni. Nem. Mert van egy vár is itt, amit hogy hívnak? Tüskevár. Tehát Árvai. Árvai vár. Így van. És holnap reggel azt fogjuk megnézni, még hazaút előtt. Viszont ez az árvai víztározó. Így És van. azért, mert egy gödörből vízet tárolnak. Mikor építették meg a gátat? Ezt már én elmondtam, ti nem voltatok ott. 1950. Így van. Na Igen, jó, igen. számra tudtam olvasni, hál' Istennek. Szép volt. Ahogy látom, itt elég sokféle vízi program van. Van egy ilyen elektromos SUP, vagy nem tudom, hogy kell mondani, Horváth Andrásnál láttam, de nagyon jó. Akkor ott bent jetkiznek, motorcsónak van, ha jól látom. A háttérben, nem tudom mennyire fog látszódni, de én rázumoltam, amennyire tudtam. De várjatok csak egy picit. Mindjárt megoldjuk mi ezt. Ajaj, ez kicsit sok lett le. Nem bírom. Az a baj, hogy nagyon rég ittam és remeg a kezem. Köszönjük! I don't want the fake love on dailies. Like the way you touch, don't you play me. Want the kind that burns but that saves me. New groove, new rules. Every night feels deeper, it's crazy. I don't feel the pressure, no lately. As soon as you come around, I feel elevation. I need you to stay, I'll be by your side. We ain't got no time to waste. Girl, I'm not here to play you all night. So whenever you pull up, just show me love. I just know you got, baby. You never felt it, keep me satisfied. Keep me satisfied. Mehetünk. Tovább. Hát és amíg átkeltünk a hajón, addig kaptunk egy-két infót még. Az átlag mélység az 15 méter. Maddaraknak a vonulási helye és fészkelő helyeként is szolgál ez a sziget együttes. Én igazából csak 2 szigetet láttam, ami olyan is, amin ki is lehet kötni. Az egyiken madarak vannak, a másikon meg ugye van maga a templom, meg a kápolnák, meg a szuvenírbolt, ami most vagyunk. Egyébként elég hangulatos, szóval maga a hajótúra az nem egy nagy duranás, de itt sétálgatni, főleg most így, hogy eljöttünk egy ilyen kis sidequestes helyre, így eléggé hangulatos, meg vibe-os. Nem mondom, hogy csak ezért érdemes kitérőt tenni, de egyébként nem rossz. Keep me satisfied. Keep me satisfied. Hey, yo, it's crazy right now. Satisfied. Baby girl, I'm satisfied. All I want's to be at your side. Festői kép után, hogy akkor mondjátok meg, hogy mi lesz a nap vége. A nap vége mindig az, amikor a nap így elbújik. Tehát itt végzünk, és megcélozzuk a szállást, és még egy wellnessezés lesz, meg egy nagy vacsora. Holnap pedig, amit mondtunk már kint a túlparton, arrafelé, még lesz egy árvai várlátogatás, illetve egy hazahúzás, mint a vadkacsák. To Junior, so as soon as Come around, I feel elevation. I need you to stay, I'll be by your side. We ain't got no time to waste. Girl, I'm not here to play you all night. So whenever you pull up, just show me love. I just know you got, baby. You never felt it, keep me satisfied. Keep me satisfied. You got, baby. You never felt it, keep me satisfied. Keep me satisfied. Keep me satisfied. Valaki nagyon nem viccelt ezzel a májusfa díszítése, azt nézzétek meg? Tehát, hogy azt nem tudom így szemléltetni, hogy milyen magasan van. Nyilván, hát nyisd ki a tetejét. Mint a ház magasabban van. Megvan az új rekord, el? De ennek heggeztetek direkt egy ilyen izét is tartó. Szerintem azt valamiben igen, beállították, de nagyon vagányul néz ki. Megérkeztünk közben a szállásra. Na, ő biztos, hogy itt az izé. A boss, a final boss. Lecucolunk. Mozduló a vacsora, viszont van étrend, ha akarsz enni. Már mennek fel. Ott leszünk az egyiket. A végén nem Akkor ez most hány csillag? 3? Hát ez látszik is. Megnézem én hány csillag.
kaptunk tokit, egy tollat, zsebre, ez egy tollamnak. De ezt ki kell fizetni? Jó, majd hajrá, csináljátok. Jó, a szopik. Nekünk ugyanilyen szobánk van. Ugyanígy 3 ágy. Hát ilyen biztos nincs. Fél óra. Wellnessezni fogsz jönni? Mondjam el, hogy mi a helyzet. Igen, azért jöttem, hogy mi van. 10 euró a wellness. Csak 9 óráig van nyitva. Csak KP-val lehet fizetni. Mindenhol, tehát lent a recepciónál is bármit akarsz venni, csak KP. Igen, szlovákok. Igen, vagy az van, hogy ráírják a szobára, talán, de az sem mindent. Ennyi. Meg most kezdődik a meccsnézés majd, amihez levittem a laptopomat. Ez ilyen közérdekű. Megnyitják a Safari-t. Az a baj, hogy 8 ló van vacsora. Becsuktam minden direkt a Az a gépen. baj, 8. Hát csak. 8 ló van A vacsora. biztonság. Azt mondta, hogy ott is át lehet öltözni, de itt egyszerű. Nektek hol van a szoba? A negyedik. És komolyan? 408. Szerintem akkor öltöz át, és úgy gyere. Széttörve az ajtó. Itt várunk. Kész és vettes úr. Hát gatyát vettem. Gyere már egy kicsit ide mellé, kamerát. Ez illat, ez valami finom illat van itt. A pöcsöm. Ugye, hogy már nem fürödtem 2 napja, ez most az. Szeretném, hogyha megfogalmaznánk ennek a napnak a végére, a margójára is egy valamilyen magvas gondolatot, amit a nap folyamán sikerült összeszedni. Balázs, esetleg még ide jössz? Akkor egy szóban összegezzem a mai napot. Kéci a cégén. Úristen. Nem muszáj egy szóba. Szerintem a nap tanulsága, Hogy a 40 feletti nők életem. igen, és aki később, vagyis hamarabb született, az most jelenleg idősebb. Igen, illetve aki később, az fiatalabb. Igen, aki meg minél később születik, az annál fiatalabb, mert az idő az egyetlen dolog, aminek nem tudunk parancsolni. Mert ebben a világban csak egy kis porszemek vagyunk. Amúgy annyit szeretnék még hozzáfűzni, hogy pompás útunk volt, igaz, a felén vagy részeg voltam, vagy aludtam. Ezt majd kivágod. Tehát majd beszerkesztesz ilyen éjjel, hogy boldog voltam. Sokat tanultam, sok helyen jártam. Egyet nem tudnék elmondani, hogy mit láttunk. Majd valaki zárja be. Kulcs van? Amúgy nagyon vibe, nagyon tűz eddig. Szauna illat. Milyen medence van? Hi! Fadlán? Mi itt kaptunk? Tehát szauna köpenyeket kaptunk, amire ti oda azt, hogy ágynemű. Függöny, már függönyt is ideadta. A parlamentbe könnyebb bejutni, mint ide. Motozás lesz. Szeretnéd mi? Vágysz rá. Ízét. Na mondjuk, akkor nézzük meg. Gyere Tivadar, mert vannak. Vedd fel a szemüveget, hogy lássál. Menjél csak. Megyek mögötted, hogy ne legyen egyből feltűnő. Csak pucéra? Hát nem. Ezt lehet használni, így van. Akkor jó kis pucérkodás lesz? Tivadar, te ennek örülsz, ahogy látom. Amúgy. Várjál, én csak egyet kérek. De te is vedd le a nadrágot, hogy a hölgyek mellé férkőzni. Jó, hogy hoztam napszöveget, tudod, azt így vagyok így. Hát most már beindult a tesztoszteron termelés az uraknál. Igen? Itt mi lesz? Én szerintem lehet kimegyek a nagyobb darabban elbirkózok. Elbánsz. Meg itt a 2 kisebb. Lehet, hogy ezzel... De te nem is szónázol. Ja? Mumifikálni fogunk most, ez akkora már. Ez egész. Én kimegyek csak az hollá. You got it, baby. You never fail to keep me satisfied. Keep me satisfied. You got it, baby. You never fail to keep me satisfied. Keep me satisfied. Keep me satisfied. Keep me satisfied. Én lejöttem időközben. Figyeljétek, lejössz a lépcsőn. Egy étkezőasztal, gondolom a menüvel. Jössz kicsit tovább. Pihenők, ágyak, tehát wellnessbe, ágy. Utána, ez most ki van kapcsolva, én már megnéztem az előbb, de ez egy hatalmas nagy ilyen többfős szauna, de baromi jól néz ki. Zuhanyzó rész, öntős mindenes, és itt pedig egy gőzszauna. Természetesen mindenhol csak és kizárólag ruha nélkül, ez egyre szimpatikusabb. És akkor itt pedig még megnézzük, hogy ki tudunk-e menni. Majdnem kitörjük az ajtót, de ki tudunk jönni. És a kilátás az valami pazar. Meg ezek a hangok, nem tudom mennyi jön át belőle, nem a zenére gondolok főként, de az is nagyon kellemes. Elment az eső, minden friss, előbújnak a madarak, nagyon nagy élmény. Ez kellett most így nap végére. Olyan rész van lent, bekakáltok amúgy, csak mondom. Ez hatalmas. Laci, lehet, hogy ez egy külön szoba, amit amúgy így ki lehet venni. Amúgy? Ezt is el tudom képzelni. Amúgy az lehet. A lépcső alatt van? Na, azt viszont nem néztem meg. Akkor a lépcső alatt van a jacuzzi. Nagyon komoly, nagyon kis komplex. Megyünk még egy szaunát, Balázs? Jó.
Akkor majd jövünk. Végeztünk a második szaunával is, és még mindig nem térek napirendre, tehát végtelenül korrekt az egész hely, és nem tudom elmondani, tehát hogy ha itt ilyen 3 csillagos hotelok vannak, akkor így oké, tehát akkor mi a francnak az 5? Gondoltam, hogy majd lesz egy ilyen hajókázás, meg nagyon sok vezetés, és akkor viszlát, mai nap, meg egy kajálás, esetleg valami baromkodás itt, de hát ehhez képest ez, amit most itt kapunk élményként, kicsi is elég, vagy kevés is elég a boldogsághoz, vagy legalábbis maga csak a természet, és hát ez a hely ezt tudja. Üdvözlök kedves nézőimet! Az Izaura TV adását láthatják, és mai nap fogok a gömbből jósolni. Akkor a gerincműtét elvégzem telefonon. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es. Pénzenergiát küldök. Sándornak Köszönöm a rózsát. minden van. Na, Tilda, viszont ne hagyja, Léci, ne semmi több kárt. Igen. Igen, itt látok halált, de utána jobban lesz. Tarot kártyát fogunk jelenleg vetni. Tehát önnek jósolok, Laci, most itt van egy ilyen pénzenergia, de azért adjon is, hogy legyen. Látok egy ilyen leendő pénisz nagyobbító műtétet, erre küldök energiát, és itt pedig a végén látok egy olyat, hogy ezt így ilyen részeket nem lehet csinálni. I remember every word you said, every coffee in your tiny bed. If I could have another chance to be there, I would do it all again. I remember every word you said, every coffee in your... Azt kell majd eljátszanunk, mintha most kellünk, jó fel? Várjál. Aztán, hogy ilyen videóban rögtön tel is minkelégednek az emberek. Nagyon alszunk, jó, és akkor Már alszok. csak szép. Meg kell, hogy figyeljenek. Jó, felkeltem. 8 fekvőmet elkezdem. Petrencés futat a napban hajítok. Egyre felfutok, keresztül szétdobálok néhány fadarabot, aztán összeszedem és lefutok a hegyről. Nem. Ó, ez hogy elférsz az ágot? Nem, ügyes. Szükség lett itt a hely. Nem, majd a szél elvőzve 3 centi. Más egy felkelés, el tudsz játszani? Csak egy kicsit. Úgy engedni, jó? Egy faszverés? Timotot hívjuk át neked valami? Így észre egy éget? Csak azt beszéljük. Jó reggelt, kicsi! Nézd, mit csináltam, kicsi! Van, Te a fosva a WC-re! Te a fosva a WC-re! Neked milyen kapcsolatok voltak? Ilyenek. De neked milyenek voltak? Szarok. De De ez most tökéletes lesz. ez biztos? Érzem. Érzem. Aztán majd 60 napja, hogy elmegy, és hogy miért így nem értem meg, a baj volt miért, nem veszed meg Péri úgy, mint Péri. Szevasztok. Látszik, hogy nem mész ki, bazd meg. Húr meg legalább rendesen. Legalább húr meg. Csak nézzük már meg. Nézzük már meg azt. Jó reggelt kívánok! Az árvai várat fogjuk megnézni. Kiderült, hogy idegenvezetés nincs, vagyis hát nem is tudom, hogy mondtuk-e, hogy lesz-e, de végül nincs, vagy nem tudom. Gulyás Gergely? Nem voltam ott, nem tudom. Nem voltam ott, Nem nem hallottam. tudom, nem hallottam, Nem hallottam tudom, miről róla. van szó.
tartsanak velünk. Jó, szóval 4. nap, Árvai vár, nem sokára indulunk, már a többiek készülnek felszállni a buszra. Amúgy a hotel az nagyon prémium volt, ugye, ahogy tegnap is már elmondtam, 3 csillagról van szó. Hát az első szinten wellness van, a bowling teremtől elkezdve akármi, szóval abszolút megéri az árát. És nem felejtők elérni, még a tulajdonos itt dolgozik bent, egy ilyen, hát most hány éves lehet, 70-80 éves biztos van? Ja, aki bennült, Aha. jó, az a tulaj. Igen, ő. Ja, hogy te nem is tudtad? Ő a főnök, tudod, aki fel volt öltözve full capben, nagy ilyen lógos nadrágba, meg lógos felsőbe. Egyébként teljesen úgy öltözött, mint egy, nem tudom én, mint egy random utcai ember, de meg sem mondanád róla, hogy konkrétan egy ilyenje van, tehát egy ekkora szállodája, minden jóval. Úgyhogy maga a szálloda amúgy nagyon kellemes, nagyon kis hangulatos, tényleg minden részen, nagyon-nagyon kedvesek benne a dolgozók, senki nem szólt, hogy ne videózzam legalábbis, úgyhogy nekem ez már tetszett. Illetve kiderült, hogy azok a csajok is, akiket tegnap videóztunk le, amikor mentünk befelé, amikor állatkodtunk, azok is amúgy itt dolgoznak, nekik a faterjukkal szaunáztunk együtt, még vagy 2 kört, és akkor próbáltuk így egymást megérteni, mert ő angolul se beszélt, meg sehogy, de nagyjából így megértettük egymást, és akkor mondta, hogy a 2 csaj a lánya, akkor mi meg nyugtáztuk, mondtuk neki, hogy szép lányai vannak, és akkor csak mosolygott. De házasság nem történt. Igen, házasság nem történt, igen. Na és akkor közben az Árvai város. Szlovákia egyik legépségben megmaradt vára, ami 112 méter magasan fekszik az Árva folyó mentén. 13. században kezdték el építeni, a Magyar Királyság északi határát védte, illetve kereskedelmi útvonal védelmére is szolgált egyben. Leérkeztek a srácok is, úgyhogy indulunk. Cigi? Elpusztítva. Nem szoktam. You would tell me about my history. If I could have another chance to be there, I would really hear you out. Nézd meg, bazeg, az is mekkora májusfa, azt nézd meg. Kíváncsi vagyok, itt minek hívják, itt is májusfa olyan? Biztos. Nézd már, bazeg, úristen! Itt már nem látod? Nagyon komoly mekkora. Már le kell menni, vagy 20 km, hogy lássam a tetejét. És amíg jöttünk kifele a szállásunknak a falujából, vagy városából, nem tudom mi az Isten volt, az addig is láttunk vagy 3-4-et, és összes ilyen brutális nagy. Hát Magyarországon ilyen mikor lesz? Hát ha majd egyszer szerelmes leszek. Meglátnak, hogy mondják, hát ez szigma. Ez komoly. Nem, hanem... Nem, hogy te ide áll mellénk. Ez a kurva anyánkba, de... Hallja a szarvasbőgést, igaz, Tivadar? Mondja csak. Ugye szalad ide. Még szerencsé, hogy volt egy stólbucink, aki megtanította ezt nekünk. Hát igen. Igazából. A magyar nemzet védi ezt az ember. It's €8 for parking. Okay, no problem. Can I pick her? Na csináld a kolgány gyerek. Ide állok a faszom mellé, nem állunk. Vagy oda kiállok a francba. Szerintem a busz akart, nem? Hát oda én fogok állni, jó? Hány órát? Hát szerintem ez nem lesz jó, mert most már úgy látom, hogy jön ide a hölgy. Jön ide a hölgy? I need you to park from the beginning. So that means A kezdettől oda kell állni az autók mellé. Meg, persze. Nem kell nekünk kérdezni semmit. Csak azt mondom neki, hogy helyi vagányok vagyunk. A HV. HV. A HV megérkezett. Igen. Csak be kell állni a csicska helyre, nézd oda. Nem baj, még akkor is. 8 euró és a csicska helyre. Ez a baj. Ez a baj Szlovákiában. Hogy 8 eurót fizetünk és a csicska helyre kell állni. Tehát nem állatok oda, akarok. Tehát feljelent a saját kibaszott autóm. Igen. Mindenkinek megvan a maga happy, nekem azt, hogy ne Ez jelentsem faszán el fog saját baszozni. kibaszott autón, bazd meg. Olyan rossz volt, hogy a combizmommal kellett az ülést állítani. Úristen, hát őskor. Hogy tudtunk ilyen autókban létezni? Tivadar. Én már sokszor voltam itt. A szőskáig meddig leszünk, Tivadar. Én már sokszor voltam itt, de jó, hogy nem tudom magam ráállítani ezt a szart. Van, amikor úgy eltéved az mú, szóval. Hányszor voltál, András? Én már sokszor voltam itt, nagyjából olyan, hát nagyjából annyit leszünk itt, igen. Jó, és most, hogy kiszálltunk. Itt vagyunk az autóban. Hát most ki is szálltunk az autóból, igen. Tehát, most, hogy kiszálltunk az autóból, most ki vagyunk szállva. Tovább. Jöjjenek. Így már
Megismerlek. Fordulj a kamera fel, az így szíves. Így eddig nem tudtam ki mellett. Most van cigi is. Mint ahogy azt a melléket ábra is mutatja, biztos jól látjátok, hogy 3 szintből áll a vár. Alsó, közép és felső várszint. Meg is lepődtetek volna, hogyha lett volna 2 közép, igaz? Én 2 aljára számítottam. Ha úgy kezdődött volna itt a teteje, Igen. Tetővel így készül. és úgy megyünk lefele. Fordítva úgy csináltam én is ezt. Fordítva tartották a tervet, amikor építették. Én is úgy csináltam, hogy megépítették a tetőt, és alá a falakat. Jó, és akkor még gyors 2 mondat, utána már nem fárasztalak titeket unalmas információkkal, csak hogy mégis legyen valami értéke az a videónak, vagy valami tanuljunk is. Hosszú ideig királyok tulajdonában volt, majd nemesi családok vették át a vezetését, és egyszer újra is építették, mivel 1800-ban le is égett. Félelmetes gótikus megjelenése miatt filmforgatások helyszíne is, valamint manapság múzeumként üzemel, Szlovákia egyik leglátványosabb turisztikai látványossága. Na hát ezekkel az útravalókkal indulunk el, és akkor ezek alapján nézzétek a várat. Várnak a történetéről beszélsz, és csak magyar név van benne. Hát igen. Olyan, mint az erdélyek, nem egy kicsit. Mit tanultunk eddig? Azt sem tudom, hol vagyunk. Annyi a lényeg, hogy vigyázz, gyönkén zsidó. Alig látszanak a szarvaik. Én zsidófészekbe kerültem. Idegenvezető hiány, Magnóról megy az idegenvezetés, de így még talán jobb is, mert akkor indítjuk, amikor akarjuk. Annyi szolgatjuk, meg annyi akarjuk, meg legalább hangos. Úgyhogy ilyen körülmények között okosodunk épp. Én már nem, én okosak. Amúgy ez jól néz ki ez a hely. Erre költöttek pénzt. De mit te jössz? Ez én reggel vagy fel. Ilyen szűk föl, sok 1000 turista, be se férsz. Tehát nincsenek ilyen nagy terek. Dracula várába? Kajak nincsenek. Ilyen kis fölsókon mész és ennyi. És ki is értél belőle. Ez ilyen negyed annyi, mint ez. Középen van tőle egy ilyen várkert. Meg amúgy a 90%-a le van zárva turisták elől. Ez jó, akkor megéri. És mennyi pénzbe kerül? Hát 5000 lejön. Várlátogatás vége. Van egy konkrét bája annak, hogy bejössz úgy, hogy semmit nem tudsz a várról, mert legalább nem tudod, hogy mire számítsál. De azt beszéltük a srácokkal, hogy eddig ez volt a legszebb vár amúgy, úgyhogy ide tényleg megéri eljönni. Természeti kiállításoktól kezdve, amilyen filmeket itt forgattak, abból is van egy teljes szoba. Kis viaszbábok vannak, meg ilyenek. Korabeli ruházati szoba, szóval egy többfajta kiállítás is van. Úgyhogy én azt mondom, hogy abszolút egy kellemes ilyen meglepetés volt, mert tényleg azon a pár mondaton kívül, amiket elmondtam, azon kívül én tényleg nem néztem utána jobban. Most pedig, ahogy lejöttünk a várból, még eltöltünk egy fél órácskát, megpihenünk, és utána pedig indulunk tovább Lőcsére. Onnantól kezdve pedig megcélozzuk Nyíregyházát. Most Ivadar mondja el, hogy ő mit látott a saját szemüvegén keresztül, ami rajta van. Én kérlek szépen ilyen várfalakat láttam. Nagyon sok követ hordtak ide. Tehát innen is respekt, hogy ennyi követ felbírtak cipelni. Meg volt hozzá kedvük. Meg gondolom, tehát amikor ostorral végigcsergítenek a hátadon, nekem is kedvebb lenne köveket pakolni. De amúgy szép, tényleg. Balázs, te mit láttál szemüvegeden keresztül? Várjál. Jézus, ez jelzi a kislányokat. Júj, az a beépített funkció Ja, rajta, azt most- kapcsolt ki. Azt csak Ja, én, jó, na így most már jó. azt csak én szoktam használni. Nagyon megéri ide jönni, gyertek ti is. Igen. Nekem nagyon tetszett, én fogok megjönni. Ja, igen, itt forgatták a Die Hard 4-et, a Halálos Iramban 5-öt, illetve a Barátok köztnek néhány részét. Magdi anyus itt esett le a lépcsőn. Ez a lépcső, az a csiga lépcső, amit meg is értek, mert majdnem rekonstruáltam én is, hogy ezt hogyan csináltam. Én voltam a kaszkadőrje amúgy. Hát igen, hogy nagyjából a fejforma, a hajhosszod megegyezik. Testalak. Szemüvegen keresztül mit láttál? Azt tudom mondani, hogy mindenképp megnézném még egyszer.
Fogsz még enni te is Balázsra? Kivacsodotlan, tehát így is úgy rángattak ki. Még az egyik kilincse a kezemben maradt. Úgy téptek ki az őrök, hogy most már nem menni kell. Tévedor úgy rakta vissza. Itt forgattak nagyon sok filmet, ebből Balázs felsorolt egy párat. Godzilla King Kong ellen. Igen. Tehát Itt mászott fel King Kong a toronyba. King Kong a tornyon lógott Mary Jane-nel a kezébe. Godzilla Kong ellen. Meg az ősztápa. Meg az ősztápa, igen. Meg a Titanic is itt forgatott. Viszont arra mindenképp figyeljetek, nem dohányzó a szerkezet, az objektum. És akkor így felmerült kérdésbe többször az, hogy most ez vagy a Dracula kastély a szebb, meg jobb, ennek a vár, annak a várnak, stb. És akkor a Tivadar itt rá is világított a lényegre, hogy igazából vagy a magyar vár, vagy a magyar vár a szebb. Igen. Tehát tártalan. És azon nyugodtan még a napot. Ez az objektum bevételt, hogy a magyarok visszafoglalják Erdélyt. És Szlovákia. És a felvidéket. Nem jön rá a fejemre. Még azt a Pedig jól néz ki amúgy. Meg még azt a ludat a kezedbe veszed és ludas. És ludas vagy, tényleg basszus. Ide bármelyik nap eljönnék parkolni. Igen. Most Félrezett asszony vagyok. mit szégyenősködtök, basszátok? Én félrezett asszony. Balázs? Szerelmem, engem nem érdekelnek a nők. 3, 2, 1. Stolbuci most megtapsolna minket. Mondta, hogy ez igen? Vigy egy ilyen Jávor szaros benéz. Na? Hátulról került már ki, Laci, légy szíves. Így került már meg. Jó, indulunk. Seggébe kérném a zoomot 5-szörösen. 2 túl, 2-szeresen. Hát meg ez szarra is kell. Bye-bye. Nem bírt, nem fordult. Így tartottam, de nyomorék. Na, én viszont arra gondoltam, hogy akkor itt az utolsó pihenőnknél köszönjünk el. Mit szólsz? A lőcsei pihenőnél. Ettünk egy nagyon rosszat. De legalább drága volt. Hát de nem tudtak rendelni úgy sehol. Az a baj, megint rátok kellett várni, mert én kikértem, nekem legegyszerűbb, és azonnal kihoztam. Hús krumplival, ennyi. Ugyanaz, ez ahogy a kérés. Otthon kikérsz. Ennyi. Így van. Nem kell itt izélni, hogy ilyen specialitás. Meg itt benzinkúton vagy, kőolajból főzik a rántott húst. Szerinted? Ezért ilyen finom? Ugyanabból a kőolajból, amit tankolsz bele, abba süti ki. Igen, na hát sajnos idén is eljött ez a nap, hogy véget ér a kirándulás. Ugyanúgy, ahogy az összes többi nap, ismét konklúziót szeretnék kérni, hogy vonjunk le. Ha már mindegyik nap vontunk le. Én azt tudom megmondani, hogy amúgy jó volt. Én szerintem csak... Nem forog a fogaskerékot fent. Hát igen, mert most csak 28 000 jégert ittam meg. Nem 17 milliót, ahogy szoktam. Aztán még most nem vagyok ilyen állapotban, igen. Nem tudok mit mondani, Laci. Jövőre találkozunk? Hát velem biztos. De vajon velük? Hát nem tudom, max a börtönben. Konklúzió az lenne, nagyon olcsó étterem volt, tehát egy forintot nem fizettem, mert Tivadar fizette, meg euróval fizetett, tehát forintban nem került. Az étel az botrányosan finom volt, azért hagytam ott a felét. Én ennék itt még egyszer. Legközelebb maradok inkább a hotdognál. Nekem a fülemmel jön ki az a kurva hotdog, de esküszöm, hogy inkább hotdog. Mint még egy hotdog. Forró kutya, jéger, jéger, sör, nagyon jó. Magyar vagyok, nyírfészek. Adjatok majd gyógyszert, fáj a fejem. Jaj, nem megyek a pisilni, mert 1 euró. Balázs jéger. Fáj a kis boksim. Mit is mondtál? Adjatok valami gyógyszer menstruációra, olyan ilyesmit mondtál? Meg fogom zárgálni, hogy kirőtt a finál. Tényleg basszus. Kirándulás vége. Reméljük, hogy tetszett. Lőcsei megállna, ne egyetek, mert nem jó a kaja. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!